Ismét itt vagyunk, kinek hangban, kinek képben is. Ez itt a Friderikus Podcast 100. adása, vagy kiadása, ahogy tetszik. Most rögtön egy rövid előzetes következik mai témánkból. Mi lenne, ha levennénk azt a nézőpontot az orgazmusról, hogy az orgazmus az egy pillanatnyi kiérzet? És mi lenne akkor, hogyha az orgazmusra valahogy egy nagyon más szemszögből tekintenénk? Mi van akkor, hogyha magát, ezt a gyönyörteli állapotot azáltal tartjuk fent, hogy nem vezetjük ki magunkból egy feszültség formájában? Azt mondanám, hogy be tudjuk forgatni ezt az energiát abba, hogy például fejlődjünk, hogy nagyobb önismeretre tegyünk szert, hogy nagyobb vitalitásra, kreativitásra tegyünk szert. Én mondjuk sokkal mélyebb intimitást szeretnék teremteni. Tehát azáltal, hogy nem élvezek például el, hanem ott vagyok ölelésben a partneremmel, és 1-2 órán keresztül töltődünk, ez egy olyan mély teret hoz létre közöttünk, ami által megerősítem a kapcsolati intimitásunkat. Mai beszélgető partnerem szakmáját hosszú éveken át igen intenzíven gyakorolta és tanulta, itthon és külföldön egyaránt. Az általa művelt szakterületet ő szomatikus szexológiának nevezi, amit én valahogy úgy fordítanék magyarra, ez nem más, mint a testi öröm és gyönyörszerzés technikája, valamint a mögé gondolt filozófia. Kékes Réka, ő mai vendégünk, átlagos kamaszéveket, majd szenvedélyes szerelmeket, házassági és jóléti csömöröket is megjárva, ennek legszélsőségesebb formáit is közvetlenül megtapasztalva jutott odáig, hogy immár szakkönyvbe fogalmazva és tréningeken, workshopokon oktatva beszél a szexuális létezés technológiájának tabusított, elfogadott, illetve elhallgatott megnyilvánulásairól. Könyvének címe az orgazmus művészete, gyönyörtudatosság és szexuális önismeret. Előre szólok, beszélgetésünk talán sokak számára feszélyező témákat is érint, esetleg vulgárisnak ítélt kifejezések is elhangozhatnak, ezért kérem, leginkább azok maradjanak körünkben, akik az ezeken való felháborodásukon túl tudnak lépni, és a felfedezés kíváncsiságával hallgatják ezt a mai beszélgetést. Vendégem tehát Kékes Réka, szomatikus szexológus, szexoktató. Hány éve foglalkozik intenzíven ezzel a témával? Hát szakmailag körülbelül 13 évvel ezelőtt kezdtem bele, de gyakorlatilag szerintem egészen felnőtt koromtól már nagyon foglalkoztatott ez a téma. És könnyedén le tudta küzdeni saját ez irányú korlátait? Kezdetben szerintem sokkal nehezebb volt. De most azt gondolom, hogy most már egészen könnyedén veszem be a kanyarokat. Előbb az ön esetében is rövid életrajzi kivonatot adok nézőinknek, hallgatóinknak, aztán utána belekezdünk a beszélgetésbe. Tehát Kékes Réka. Békéscsabán született 1977-ben, anyja boltvezető volt, apja karbantartó, 2 nővére van. Szegeden a Tömörkény István szakközépiskolában 1992 és 96 között textiltervező szakon tanult, később a Mohli Nagy Művészeti Egyetemen textil design szakra járt, kötött anyag és formatervező diplomát szerzett. Már a későbbi pályaválasztás jegyében 2016-ban Lengyelországban részt vett egy szex tréningen, ugyanebben az évben Dániában jelen volt egy tantrikus teljes test és energia orgazmus kurzuson, majd 2017-ben Észtországban oklevelet szerzett egy trauma és blokkoldás tréningen. Aztán 2018-ban újra Lengyelországban egy biodinamikus légzés és traumafelszabadítási tréningen képezte tovább magát, végül 2024-ben oklevelet szerzett a szomatikus szexológia iskolájában, Angliában. 2010 és 2016 között eszkort tevékenységet végzett, később volt tantrikus masszőr és tantra oktató. 2019-ben megalapította a Szex Pozitív Egyesületet. 2016 óta egyénileg és csoportosan a tudatos szexualitást oktatja workshopok, előadások formájában. Egykori élettársától 2 gyereke van, fia a Corvinus Egyetem nemzetközi
külkapcsolatok szakán szerzett diplomát, lánya jelenleg filmrendezőnek tanul. Minden stimmelt? Tökéletes. Akkor már csak pár másodpercre veszem igénybe türelmét, aztán belekezdünk a beszélgetésbe. Kívánságok maguktól nem válnak valóra. Raiffeisenbank. Váltsd velünk valóra. A műsorszám felemelő pillanatait a Nissan támogatja. Ma Kékes Réka, szomatikus szexológus, szexoktató a vendégem, akinek foglalkozása tulajdonképpen magába foglalja beszélgetésünk tárgyát, illetve témáját is. Néhány bemelegítő kérdéssel kezdeném. Azt ugye tudni lehet, hogy életünk majd minden megnyilvánulását jelentős mértékben befolyásolja a fajfenntartás ösztöne, illetve az ezen ösztön által vezérelt szexualitás, míg az élővilág nagy részében ez magától értetődő természetességgel történik, nem így az emberiség esetében, ugyanis az embereknél a nemiség megélése a kultúrák szabályrendszerének fejlődésével egyre csak bonyolultabbá, egyre ellentmondásosabbá, egyre konfliktusosabbá vált. Önnek van erre bármiféle magyarázata, hogy miért? Azért tudjuk azt, vagy látjuk azt, érzékeljük, hogy maga a vallás milyen erőteljesen hatást gyakorolt a szexualitásra. Maga a társadalmi vagy kollektív nézetek is nagyon erőteljesen képviselik azt, hogy maga a vallástudomány, és azon keresztül ugye az a valláskultúra, ami áthatja az életünket, még hogyha most itt a 21. században, itt Magyarországon ennek nincs is olyan nagy ereje, de mégis már egy tudat alatti tartományból hat szerintem az embereknek az életére, és határozza meg őket. A szakágat, amit ön művel, szomatikus szexológiának nevezi, közelebbről ez mit jelent? Maga a szóma ugye az testet jelent, és hogyha így fordítjuk, akkor a szomatikus az egy testalapú vagy gyakorlatorientált módon közelíti meg a szexualitást. Ugye ez azért nagyon fura, mert nagyon sok szégyen vetül magára a szexualitásnak a tudományára, és ilyen módon, aki foglalkozik szexualitással, ugye a szexológusoknak a nagy része, azok leginkább terápiával foglalkoznak, és ugye azt mondanám, hogy ez egy kialakuló szakma. Azáltal, hogy vetjük le a szégyeneket és azt a tabusítottságot, ami a szexualitáson rajta van, annál jobban nyílik meg ez a kapu, hogy igenis lehet foglalkozni a szexualitással nem csak fejben, hanem tényleg gyakorlatorientált alapon. Tehát a szomatikus szexológia leginkább a szex testi valóságára, a test szex közbeni működésére, önmagunk és társunk számára létrehozandó örömérzésére koncentrál? Ugye picikortól kezdve már megtanítanak minket arra, hogy minél kondicionáltabban működjünk. Ugye ez azért jó, mert akkor ugye nem válunk ki a sorból, nem vagyunk nehéz esetek, tehát szépen zombi módjára kiszámíthatóan csináljuk azokat a működéseket vagy mintázatokat, amivel szépen fenn lehet tartani egy társadalmat, tehát hogy kevés energia befektetéssel, de össze lehet tartani egy társadalmat. Azáltal, amikor elkezdünk kapcsolódni a saját gyönyörünkhöz, a testünkön keresztül, az hoz egyfajta felszabadultságot, vagy azt is mondhatnám, hogy azokat az egyedi értékeket teremti meg, amin keresztül gyakorlatilag olyan külön utakon kezdünk el járni, amit addig mondjuk nem tettünk meg. Tehát ilyen módon a szomatikus szexológia számomra azt a lehetőséget adja, hogy a kondíciókon, a sémákon, szokásokon túl elkezdjük felfedezni a saját egyéni valóságunkat. Hát majd, ahogy haladunk befele beszélgetésben, nyilván meg fogom érteni a lényeget is. Így még mindig a bevezetőben azt hadd kérdezzem meg, ami a kultúrtörténetben egy külön fejezet, és nem biztos, hogy az ön tárgyal témájához tartozik, a testmozgások különböző formáinak, így például a táncnak, vagy a harcművészeteknek mi a definiálás ebből a szempontból? Az ön olvasatában mi történik akkor, amikor két test egymással kapcsolatba lép, de nem szexuális szempontból, hanem mondjuk koreográfiát lejtve. Akkor is jelen van a szexnek egy szoftosabb formája? Valamilyen formában ugye ott létrejön az a szociális kapcsolódás két ember között, hogy mindegy, hogy ott éppen el akarják pusztítani egymást, vagy éppen egy sokkal mélyebb kontextusba szeretnének kerülni. Tehát gyakorlatilag, hogyha nézzük a táncot, nézzük a szexet, nézzük a harcművészetet, igen, valamilyen módon ott egy gyönyörű áramlás történik. Az a különbség, hogy más a célja mindegyiknek, de mögötte valami
nagyon hasonló dolog történik. Tényleg, hogyha ránézzünk a szexre, két ember között, egy ember között is akár, hogyha az én kezem a szeretőm, és éppen érintem a saját mellkasomat, a mellbimbómat, tehát ez is gyakorlatilag egyfajta tánc a testem és a tenyerem között. A szexualitásban ugyancsak nélkülözhetetlennek tűnő lelki érzelmi tényezők az önvizsgálatának tárgyai vagy nem tárgyai? Ugye nem vagyok pszichológus, tehát ilyen szempontból nekem nem az a célom, hogy a lelki eredőkből következtessek a szexualitásra, inkább azt mondanám, hogy a testből közelítem meg, a testérzeteken keresztül, amikor például egy kliensemmel elkezdjük definiálni, vagy elkezdi felfedezni magát testileg, tehát fizikailag, és nagyon szépen ugye elkezd kirajzolódni, hogy ezekhez ugye kapcsolódnak érzelmek is. De mi nem megyünk bele a múltba, nem megyünk bele anyukának, apukának, a különböző traumáknak a feltérképezésébe, mert a test az pontosan ezt elmondja. Azt mondanám, hogy ez magának a testtudatosságnak a lényege, vagy ugye ebből fakadóan úgy van ez a body work, tehát a testtel való munka, az pontosan erről szól, hogy a testet már nem használjuk, amit a fejünkből kitalálunk, hogy én tervszerűen azt gondolom, hogy így fogom kielégíteni a partneremet, így fogok hozzáérni, így fogom fenntartani a kapcsolatot, hanem sokkal inkább ugye azt kezdjük el felfedezni, hogy követem a testemet, tisztelem a testemet, meghallom a hangját a testemnek, és ebből fakadóan egy sokkal minőségibb életet tudok létrehozni magamnak. Szexuális értelemben. Is, és akár minden értelemben, mert maga a szexualitás az egy életmegváltoztató dolog. Bár amennyire az ön részletes életrajzából tudom, és ezt még fogjuk boncolgatni itt a beszélgetés későbbi részében, kamaszlány korában önt is érzelmi viharok vezették az első testi tapasztalatok megszerzéséig. A mostanra megszerzett tapasztalatainak fényében mit lett volna tanácsos már akkor önmagáról és az életről tudnia? Szerintem pont ezért lettem szomatikus szexológus, mert rádöbbentem arra, hogy nincsen edukáció. Pont azáltal, hogy tabusítva van a szex, tele vagyunk félelemmel, nincsen információnk arra vonatkozólag, hogy hogyan használjuk a testünket, hiszen ugye ez is kondicionálva lett gyerekkorban. Nem tudjuk igazából feltérképezni, hogy mik a valódi igényeink, hol vannak a határaink, nem csak fizikailag, hanem bármilyen szempontból. És ebből kifolyólag egyszerűen nem tudunk tiszta döntést hozni azzal kapcsolatban, hogy mi nekünk a jó. Ezáltal ugye nem tudjuk elérni azt az orgazmust, azt a gyönyörállapotot, amit szeretnénk. Tehát mindenképpen azt mondanám, hogy elsődlegesen információhiányban szenvedünk, és ez az első, amit szerintem már a gyerekeknél is tanítani kellene. Az én megfigyelésem szerint a mindenkori oktatáspolitika a szexualitással, a testiséggel, a párkapcsolatokkal kapcsolatos edukációs feladatokat, mintha kizárólag a családra kívánta, vagy kívánja hárítani mind a mai napig. Véleménye szerint a családok házon belül meg tudják oldani ezt az ezek szerint igen lényeges feladatot? Egyértelműen nem. Azt gondolják az emberek, hogy azért, mert vannak gyönyörszerveik, azért, mert van testük, akkor ők már tudnak szexelni. De nem, ez nem így van, mert egyrészt akkor nem lenne ennyi meddő pár például, tehát egyszerűen nem tudják az emberek, hogy hogyan tudnak gyönyört adni maguknak, és azon keresztül a másiknak. De olyan szinten tabu maga a szexualitás, hogy az emberek nem tudják bevallani maguknak, hogy szükségük van információra. Vagy annyira nincsen információjuk, hogy azt gondolják, hogy nekik ez totál működik. Tök rendben van, hogy a nő végig szenvedi az életét, hogy száraz a hüvelye, hogy fájdalmas a szex. Úgy gondolja, hogy de hát a szomszéd is, vagy nem is tudja, mert egyszerűen nem beszél róla a barátaival. Tehát természetesnek tartja, hogy hát a nagyanyám is azt hallottam, hogy neki kellemetlen volt, akkor én is elfogadom, hogy ilyen a nőknek a sorsa. Minden időszaknak megvoltak a maguk szabadosabb testi vagy szerelmi viszonyai. Ugye a 60-as években a hippi korszakban a kommunák, egy évtizede vagy talán kicsit régebben jöttek a partnercserére épülő swinger klubok, legújabban a világhálóra költöztetett párkereső, a Tinder, vagy a kifejezetten a manapság már csak az élvezetekre hajazó OnlyFans, jól mondom, ugye? És ezek kínálata mellett ott van a nyitott házasság, vagy
vagy a különféle poliamor, tehát a kettőnél több személy közötti intim kapcsolat egyidejű gyakorlata. Tényleg, mintha minden korábbinál szabadabbá tették volna az emberiség jelentős hányadát. Mit gondol, miért jött és miért növekedett időről időre e tekintetben is a szabadság? Milyen emberi adottság vagy szükséglet hívja elő ezeket az előbb sorolt, egyre szabadosabb érintkezési formákat? Annyira el volt már folytva a szexualitáshoz való kapcsolódás, hogy volt egy pont, ahol ez felrobbant, és hogy valamilyen módon ennek szerintem van pozitív hozadéka, tehát tényleg az, hogy egyáltalán, hogy már sokkal szabadabban lehet beszélni a szexualitásról, szerintem ez egy csodálatos dolog, de ugyanúgy látom a másik oldalt, hogy valamilyen formában ez már szinte trend lett, vagy divat lett, tehát látom azt, hogy hányan jönnek hozzám napi szinten a klienseim, hogy hüvely orgazmus szeretnék, mészályi orgazmus szeretnék, G-területi orgazmus szeretnék, és látom azt, hogy ez nem egy belső igény, vagy abból fakad, hogy önmagát felfedezze, hanem hogy le akarja tenni az asztalra a partnerének, hogy figyelj, babám, én most már ezt is meg tudom tapasztalni. Vagy eljönnek férfiak, hogy a partnerüknek, hogy ilyet okozzanak, és hogy látom azt, hogy ez már valamiféle divattá vált. Ugyanúgy például akár a pornónak is, hogy látom azt, hogy nagyon sokszor ez nagyon félrecsúszik, de azt is látom, hogy ennek ott van a másik oldala, amit például mi a szakmánkban sokszor használjuk azt, hogy hogyan lehet edukációs célra használni például magát a pornót. Ön szerint képes ez a megnövekedett szabadság megnövelni a boldogság szintet is? Tudatossággal. Olyan, mint hogyha bedobnának minket a nagy óceánba, fú, de szabadok vagyunk, fú, elmehetünk most már swinger klubba, meg orbaszájba ömlik a pornó, meg akár lehet több partnerem, meg lehet ez, lehet az, csak igazából megint csak az információ hiány, hogy arra nincsen információm és valódi tapasztalásom, tudatosságom, hogy milyen keretek között lehet ezt például konszenzusosan, vagy olyan mélységében és olyan szeretetben megtapasztalni. Mert szerintem nem az a lényeg, hogy elmegyünk swingerbe, vagy már megtehetem azt, hogy meztelen lehetek különböző országokban, ugye tudjuk azt, hogy Németországban ugye ott már félmeztelenül lehet uszodába járni, de én sokszor azt látom, hogy maga a használati utasítás nincsen meg hozzá, hogy oké, itt van ez a nagy szabadság és lehetőség, de hogy mit kezdek vele úgy, hogy ne sérüljek benne. Tehát ez is szerintem nagyon sokszor olyan traumákat tud okozni, tehát milliószor hallom, hogy eljön egy pár hozzám, és abban a pillanatban ugye ők kinyitották a kapcsolatot, mert ők úgy gondolták, hogy ők erre érettek, és aztán pedig jönnek hozzám, hogy mit kezdjenek, mit csináljanak, mert hogy valami nagyon félresiklott, és hogy nincsen információjuk, hogy mit rontottak el. És ön azt állítja, hogy mindezt, ennek összes szegmensét meg lehet tanulni? Igen. Tehát szerintem minden fejleszthető, hiszen az idegrendszerünk, ha fejleszthető, akkor ugyanúgy, mint ahogy sportolunk, ahogy különböző művészeteket tanulunk meg, ugyanúgy a szexualitás is egy olyan lehetőség, amit igenis el lehet sajátítani. Arról például mit gondol, mert az elején ezt a szálat fölvetettem, de valahogy elhagytuk, hogy a szex mennyire szól a hatalomról, mennyire játszik szerepet a hatalmi dinamika az ágyban? Tényleg nagyon sokan használják a szexualitást hatalomgyakorlás eszközeként. Alapvetően, hogyha most megnézzük akár a középkortól kezdve, hogy maga ugye a patriarchális rendszer, hogy mennyire elnyomta a nőket, és már alapvetően benne él zsigeri szinten a sejtjeinkben az, hogy a férfi felsőbbrendű, a nő az valamilyen módon elnyomott, kiszolgáltatott, tehát szerintem sokszor nem is vesszük észre, én is látom nap mint nap, hogy megyek az utcán, és ahogy mondjuk beszólnak, vagy hozzám szólnak, hogy nem is tudja az a férfi, hogy milyen módon alárendel engem egy-egy mondatával, mert neki teljesen természetes és evidens. Honnan kezdődik ön szerint a szexuális erőszak, ha már a hatalomról van szó, illetve milyen szituációkat lehet még elfogadhatónak tartani, illetve milyeneket már nem? Én azt látom, hogy nagyon erősen ez a fizikai abúzus vagy erőszak, ez ki van emelve, és nem vesszük sokszor figyelembe azokat a szinteket, amikor például szavakkal vernek minket, vagy szavakkal bántanak, akár például szavakkal gyakorolják, például a szexualitásban ezt az erőszakot,
És azt is látom, hogy ugyanúgy ott van a másik oldal, amikor valaki áldozattá teszi magát, és hogy ő lesz ugye ebben az egészben az a kiszolgáltatott lény, akit elfogadunk úgy, hogy ő az, aki egyedül ebben az egészben szenved. És nem nézzük meg nagyon sokszor azt a kontextust, hogy ezt mindig két ember teremti meg. Mert például én a saját életemből tapasztalom, hogy amikor például nem mondom meg a határaimat a másiknak, mert evidensnek tartom, hogy ő neki tudnia kellene, hogy úgy lép át az én határaimon, hogy nem is tud róla. Tehát én azt látom, hogy ha lenne konszenzus, tehát az a kölcsönös megegyezés vagy megállapodás két ember között, ami mindegy, hogy szexualitás, mindegy, hogy egy párkapcsolat, ha valóban lenne egy olyan szándék meghatározás, hogy figyelj, én itt ezt szeretném csinálni, mert nekem ez ezt, meg ezt jelenti, akkor abban a pillanatban kiderülne tisztán az, hogy mi két ember között a kontextus. De én azt látom az életemben, hogy az emberek nem hajlandóak beszélni a szükségleteikről, sőt azt mondanám, hogy azért nem beszélnek róla, mert igazából nincsenek tisztában vele, hogy valójában milyen mik a szükségleteik. Mi lehet a szexualitás, de főként az ehhez társuló gyönyör valóságos szerepe? Ez, ahogy én megfogalmaztam, némi méz az evolúció madzagján az utódnemzés, a fajfenntartás érdekében, vagy esetleg az önmagunk és a partnereink testi örömszerzéséhez, a harmonikus testi és lelki állapotunk elősegítéséhez szükséges segédeszköz. Ugye az a nagyon izgalmas a szexualitásban, hogy rengeteg szintje és aspektusa van. Ha csak belegondolunk, hogy ott éljük meg a testi intimitást, ott éljük meg a barátságot, ott éljük meg a szenvedélyt, az izgalmat. Tehát szerintem ez olyan, mint egy térképen barangolni, hogy vannak hegyek, völgyek, tavak, tehát az lesz a szex, amivé tesszük egyénként. Tehát magáról a választásról szól. Mit jelent számomra a szexualitás? És azt gondolom, hogy ez mindenkinek más és más lesz. Az ön élettörténete alapján tudhatjuk, hogy meglehetősen hosszú és korán sem nyílegyenes utat járt be, míg eljutott az így szerzett igen sokféle tapasztalat rendszerezéséig és tanulságainak összegzéséig. Hogy kezdődött az élete? Milyen gyerek és tinédzserkora volt? Talán a születésemmel kezdeném, mert úgy sokkal érthetőbb lesz, hogy miért is választottam azt, amit választottam. Nekem az anyukámnak a mészáját összevarták, tehát veszélyeztetett terhes volt, és amikor megszülettem, akkor gyakorlatilag nem tudtam megszületni, úgyhogy egy hatalmas nagy vérömleny volt a fejemen. Szerintem ez annyira erősen rányomta a bélyegét, hogy egészen, én azt éreztem gyerekkoromban, hogy egyáltalán nem tudok kapcsolódni, nagyon magányosnak éreztem magam. Annak ellenére, hogy volt két nővére? Hát ugye 10 év van közöttünk nagyjából, tehát ők olyanok voltak számomra, mint két anyuka, de hogy én inkább egy ilyen introvertált módon befelé fordultam. És szellemiségét tekintve milyen család volt az önöké? Szerintem egy nagyon tipikus vidéki környezet, tehát ugye a szülők, akik egész életre egymást választják, és akkor még ugye nem tudtam, hogy mennyire más volt az az időszak, ahol két ember ugye bár egymást választja, de gyakorlatilag nincs intimitás közöttük, egymás mellett élnek. Ugye ez a világháború szerintem nagyon erőteljesen hozta ezt az attitűdöt, hogy inkább a párok inkább túlélésből választották egymást, és én ebben is azt éreztem, hogy nem találom magamat, nem jöttek válaszok azokra a kérdéseimre, tehát egy kicsit olyan egyedül voltam hagyva ebben, ami utána ugye később ugye meghatározta azt, hogy miért is választottam ezt az életutat, vagy miért is a mai napig kommunikálok arról, hogy mit is jelent két ember között intimitásban lenni a legmélyebb értelemben, fizikai, energetikai vagy érzelmi értelemben. Tinédzserként szülei érzelmi életéről, testi kapcsolatáról volt bármilyen benyomása? Én hiányoltam valamit, és azt kutattam, hogy mi az, amit hiányolok itt, ami nekik lehet, hogy tökéletesen elégséges, de számomra nem az. Mit hiányolt? Mélységet, intimitást, közelséget a fizikai
közelségen túl. Mert én azt éreztem, hogy itt valami hiányzik, valami nincs ott, és emiatt azt érzem, hogy nem tudok kapcsolódni az élethez, mert nincsenek olyan minták, amiben én jól érezném magam. Nem is volt túl közeli kapcsolata a családjával akkoriban? Lehet, hogy az ő oldalukról más volt. Én egy picit úgy éltem meg, mint egy ilyen ufóként, aki ugye leszállt a földre, és úgy nem tudja, hogy mi zajlik, mert hogy számára teljesen mást jelentett az élet. Az mit jelentett, hogy tinédzserként, talán éppen az előzményekből adódóan már bizonyos különleges képességek uralták el önt? Mi iránt érzett vonzalmat? Kezdetben a zene az, amiben megtaláltam magam leginkább ugye az éneklésben, hogy hogyan tudom egyáltalán a testemmel felvenni a kapcsolatot, és hogy ez egy nagyon izgalmas dolog, amikor a testünk játszik velünk, és hogy a testünkön keresztül tudunk teremteni. Utána pedig ugye leginkább ugye a kezeim azok, amik elkezdtek teremteni, alkotni. Ugye imádtam papírból hajtogatni, de végül ugye ez kifejezetten ugye a textiltervezés felé indult el. A középiskolás éveire hogyan emlékszik? Ez a jó kislánynak az ellentéte, tehát olyan, mintha ott bármi, ami ott el volt folytva gyerekkorban, vagy amiben azt éreztem, hogy nem tudok láthatóvá válni, nem tudom kinyilvánítani magam, mint hogyha ilyen öntudatlan állapotban lettem volna, az szépen ugye a középiskolában az így belenyílt a... Igen. Ami nekem egy nagyon izgalmas időszak volt. Az a végtelen felfedezésé, a határfeszegetésé, szinte már úgy átcsapott a testnek ugye az a tapasztalása, hogy mi az, amit már a test nem bír el. Tehát ez a 14-18 év közötti korszak tette szabadossá, illetve felvilágosultá, azt mondja? Szerintem én is átmentem azon, mint ugye a szexuális forradalom, hogy ott van a szabadosság, de még ezt nem tudjuk uralni vagy irányítani, hanem mindent felfedezünk, és rengeteget sérülünk benne. Mikor érzett először igazi szerelmet egy fiú iránt? Erre azért nehéz válaszolni, mivel hogy nem láttam a családban azt a mértékű vagy minőségű intimitást, ezért én ugye érzelmileg próbáltam az intimitásomat megélni, úgyhogy én mindig szerelmes voltam. Egészen addig, amíg el nem kezdtem tudatossá válni arra nézve, hogy ne projektálj már annyit. Úgyhogy erre nem tudnék olyan elsőt mondani, mert mindig végigkísérte az életemet, hogy mindig szerelmes voltam. Mennyire határozta ez meg az életét? Tehát, hogy ez volt legelől? Igen, nagyon intenzíven meghatározta, mert már 16 évesen együtt éltem egy idősebb férfival, talán 7 év volt közöttünk, és szerintem ez is egyfajta kiszabadulás volt, és beleszabadulás valami olyan mély vágyamba, hogy végre mélyen megéljek egy intimitást valakivel. És 16 évesen ezt hogy fogadták a szülei? Ők örültek, mert ők azt gondolták, hogy én el vagyok köteleződve, és ők nem tudták, hogy közben az őrület ment ilyen szempontból, tehát az alkoholizálás, a mindent kipróbálunk, mindenfelé megyünk, mindennel kísérletezünk, mindent megtapasztalunk, tehát ők békében ültek, és szerintem nekik ez egy megnyugvás volt. Hogy végre megtalált valami biztos pontot a lányuk? Igen. A férfi, ugye jól emlékszem, azt mondta, hogy 7 évvel volt idősebb, mint ön, tehát ön volt 16, ő volt 23. Milyen típusú férfi volt a zsáner? Nem is annyira külsőleg, mint inkább karakterét tekintve. Szerintem itt nem ez motivált engem. Ott még nem voltam ebben tudatos, egyszerűen csak az ösztöneim hajtottak. Volt bennem egy ambivalencia, mert szerintem a betöltetlen gyermeki részem az nagyon vágyott az intimitásra, ezáltal ugye romantikusan kereste azokat a kapcsolódási lehetőségeket, hogy az igazi, elköteleződni, odaadni magamat, ugye ez is ebből az alárendeltségből fakadt. Azt is mondhatnám, hogy igazából egy igazi szülőt kerestem, ami akkor nem tudatosult, mert ugye nem tudtam, hogy ez mit jelent, de mellette pedig ott volt az a sok elfojtás, hogy magamról leszakítsak minden olyan kontrollt, vagy olyan szűkösséget, korlátoltságot, emiatt ugye a teljesen szélsőséges másik oldalam is megjelent. Mikor és miért fordult egy jelentőset, és csapott bele nagy kanállal az életbe?
Nekem a sorsfordulat az ugye a gyerekeim apjával történt, mert ugye, hogy azonnal gyereket akart tőlem, imádott, szeretett, és közben meg azt a biztonságérzetet is megtapasztaltam, hogy azt éreztem, hogy az a mély intimitás hiány, az be tud mellette töltődni. Ebben a kapcsolatban született mindkét gyereke. Tehát rögtön be is teljesítette az ő vágyát, ha jól értem. Igen, 1 hónap után már terhes voltam, úgyhogy a fiam születésével együtt ugye egyetemre jártam, és ott belenyíltam egy olyan életbe, ami most már utólag látom, hogy az akkori énemnek beteljesítő volt, de ugye szépen ugye látszott, hogy mentem ugye azokkal a hiányállapotokkal, mintákkal, ami végül ugye beletorkolott abba, hogy rádöbbentem arra, hogy még gyerek vagyok. Tehát egyszerre megéltem azt, hogy elköteleződök valaki felé, megélem a biztonságot, megélem a szélsőséges kalandozást, játékot, tehát, hogy vele együtt ezeket mind meg tudom élni, de közben pedig elkezdtem rádöbbenni arra, hogy függő vagyok anyagilag, emberként, szellemi, érzelmi értelemben, ugye a gyerekek miatt is, tehát az egész életterem, a barátaink, tehát, hogy minden formában kiszolgáltatottá váltam. Az önöké egy hagyományos normák szerint élő zárt család volt, vagy voltak benne rendhagyások? Már alapvetően ugye az, hogy úgy kerültünk kapcsolatba, hogy neki felesége volt, és mellettem tehát volt még szeretője, nekem volt partnerkapcsolatom, tehát már ez szerintem mutatta, hogy itt valami nagyon rendkívül ilyen eltérő utat választunk, mint az embereknek a többsége. De az elején ugye ott volt egy olyan átmenet, amikor nagyon meg akartunk felelni annak, hogy ez egy szerelmi kapcsolat, monogámak vagyunk, hiszen itt van 2 gyerek. Próbáltuk betölteni azt, hogy hogyan tudunk mi megfelelni a társadalmi elvárásoknak, és aztán ugye ez a rendszer elkezdett összedőlni. Miért kezdett összedőlni a rendszer? Mert elkezdtünk azzal szembesülni, hogy mi nem tudunk így élni. Tehát hagyományos módon nem. Mindkettőjükben, vagy csak egyikükben volt hajlam és készség felfedezni a párkapcsolat új formáit? Ugye ő félrelépett, ami tagadva volt, és elkezdtem erre rájönni, és aztán én is elkezdtem kalandozni, és gyakorlatilag volt egy olyan pont, amikor az asztalra csaptam, és azt mondtam, hogy én ezt már nem vagyok hajlandó hazugságban csinálni, mondjuk ki, és köteleződjünk el abban, hogy akkor, ha mi ilyenek vagyunk, akkor vállaljuk fel, és menjünk közösen ebben az úton. És ez hosszú ideig volt képes működni, vagy csak rövid távon? Ez több évig. Ez egy nagyon izgalmas felfedezés volt számomra, mert ott tapasztaltam meg a különböző formáit a kapcsolati dinamikáknak, hogy milyen az, amikor otthon vigyáz a partnerem a gyerekeinkre, és én szabadon elmegyek valakivel találkozni, aki lehet, hogy egy egyszeri partner, lehet, hogy egy szerető, és utána ugye ebből szépen nyíltunk bele abba, hogy minél jobban ezt meg tudtuk tartani, utána már ugye elkezdtük ezeket a partnereket behozni a kapcsolatba. Tehát megismertették egymással őket? Igen. És ez egy fantasztikus időszak volt olyan szempontból, hogy azt éreztem, hogy meghaladom a saját korlátaimat, és hogy ebben tudunk szeretetben lenni. Azt éreztem, hogy ezek a kihívások, ezek nagyon tudnak engem formálni, tehát ez szerintem nagyon sok erőt fel tud szabadítani az emberben, amikor azt érzi, hogy már nem csak sémákat követ, és mégis elbírja azokat a választásokat, amin túl nem tudjuk, hogy mi fog történni. Hogyan tudta korlátok közé fogni az érzelmét? Tényleg az nem érdekelte, amikor mondjuk az élettársa, és ön jól tudta, elment a partneréhez, a külső partner, és vele töltött akár egy napot, vagy több napot, amikor hazajött és fel volt dobódva attól, tehát ezeket tudta teljes lelki nyugalommal fogadni és követni? Én azt tapasztalom, hogy minél jobban megérkezünk önmagunkhoz, és elkezdjük megélni önmagunkat, az olyan, mint egy ilyen gravitációs erő, hogy nem akarom a másikat birtokolni, mert magamat birtoklom. Birtoklom magamat az igényeimmel, a vágyaimmal, én ezeket be tudom önmagamnak tölteni, tehát azt mondanám, hogy ez egy ajándék, hogyha a másik is ezt be tudja nálam tölteni. De akkor mivel volt baj?
Tehát, hogyha ez így működött, önben is, az élettársában is, akkor mivel volt baj? Az, amikor kiderül egy ponton, hogy nem tudok arról, hogy már megint van valaki az életében, akiről már megint nem tudtam, miközben megállapodtunk évekkel ezelőtt, hogy mi ezeket őszintén megosztjuk egymással. És miért izgatta az, hogy nem tud egy következőről, meg egy következőről, ha egyébként az elvet elfogadta? Számomra ez egy bizalomvesztés volt. És amit tanultam ebből, hogy amit a mai napig hirdetek, akár szakmailag, akár a saját életemben, hogy csak etikus döntéseket hozhatunk meg, ami azt jelenti, hogy egy kapcsolat akkor tud intim maradni, hogyha valójában bizalom van két ember között. Mindegy, hogy merre járnak, és milyen tiltott utakra mennek, de ha őszintesség van, bármennyire fáj, ott meg tudják egymást tartani, mert az intimitás marad meg. De abban a pillanatban, amikor nem érzem a bizalmasomnak a másikat, tehát hazudok neki arról, hogy figyelj, én ilyen vagyok, akkor ott már nincs értelme a kapcsolatnak. Milyen anyagi körülmények között éltek? Nagyon felfelé íveltünk közösen, és azt éreztem, hogy fú, végre így a világot így magamhoz tudom ragadni, akár ugye azáltal, hogy megtehetünk bármit, hogy partikat rendezünk, utazgatunk. Tehát tényleg volt ennek egy olyan szabadságíze, amit ott gyerekkorban nem tudtam megtapasztalni. És pusztán a kapcsolati hazugságok bántották, ezért vívta tulajdonképpen önmagával is a harcát, csak próbálom itt a sorok között kibontani a lényeget, vagy ezek a normasértések rádöbbentették élete esetleges hiányosságaira. Ott ugye én bántottnak éreztem magam, azt érzékeltem, hogy minden, amit hittem az életről, a nagy szerelem, az elköteleződés, a mindenen keresztül szövetségben vagyunk egymással, és ugye én ott azt tapasztaltam, hogy itt van valami nem igazság, vagy nem őszinte kitárulkozás. Ez tényleg egy nagyon mély bizalmi vagy csalódás történet volt. És akkor egy adott ponton úgy döntött, hogy kilép ebből a kapcsolatból? Igen, tehát amikor már olyan szinten ilyen árnyék személyiségé váltam, hogy azt éreztem, hogy én az ő szolgájuk vagyok, tehát én szolgálom a családot, szolgálom a gyerekeimet, szolgálom a partneremet, szolgálom a kapcsolatunkat, az ideáinkat, stb. De hogy én nem voltam ebben az egészben benne. Én egy árnyéka lettem ennek az egésznek, egy eszköze az egész rendszernek. Bár őszintén szólva még mindig azt nem értem, és ne haragudjon, nem akadékoskodom, meg ott húzza meg a határt, ahol ezt jónak látja, hogyha mindketten megállapodnak egy nyitott kapcsolatban, és ezzel él az egyik is, él a másik is, élt az élettársa is, meg élt ön is, akkor ez önmagában hogyan juttatja el az embert addig a folyamatig, vagy annak a folyamatnak a végig, hogy egyszer csak arra gondol, hogy én ebben tulajdonképpen senki vagyok. Én az ő függvényében létezem csak. Mert amikor hazudnak, akkor azt gondolod, hogy egy hazugságnak a része vagy. És hogyha egy hazugságnak a része vagy, akkor te is egy hazugság vagy ebben az egész történetben. És egyszerűen nekem ezt a lelkem nem bírta el, mert én egy nagyon, annak ellenére, hogy amit említettem is, hogy gyerekkorban azt éltem meg, hogy nincs intimitás, de amin nagyon nagy erőt kaptam a szüleimtől, hogy mindig nagyon tisztán cselekedtek, és korrektek voltak a környezetükben mindenkivel. Tehát számomra nem létezett a világomban az, hogy akit szeretek, az nekem hazudik. Egyszerűen nem volt értelmezhető. Amikor mindent arra építesz fel, mindenben a partneredet támogatod, és akkor egyszer csak ott állsz, hogyha te kilépsz ebből a kapcsolatból, akkor gyakorlatilag nincs telenné válsz, olyan hatalommal rendelkezik, hogy még a gyerekeket is elveheti tőled. Tehát egyszerűen azt éreztem, hogy sarokba vagyok szorítva. De közben meg olyan fizikai problémáim voltak, ami ugye szomatizálódott, amiben kiderült az, hogy egyszerűen önmagam ellen megyek, hogy tudtam, hogy nincs más választásom, csak az, hogyha vagy kilépek a kapcsolatból, vagy pár hónap és meghalok. Hol van az a pont, amikor úgy dönt, hogy kilép ebből az egészből? Amikor megcsap a halálszele. Amikor azt érzi az ember, hogy nincs más választása, tehát vagy azért az életért küzd, ami lehet, hogy nagyon nehéz, lehet, hogy elhagyom, nincs telenné válok, még a gyerekek sem elérhetőek, de van az a pont, amikor már nincs mit veszíteni. Amikor látjuk azt, hogy persze lehet jól szituáltnak lenni,
minden tökéletes volt, mint a király meg a királynő, hogy tökéletes anyagi körülmények, pont egy fiam, egy lányom, 1,5 év korkülönbség, tehát minden olyan idealisztikus, hogy minden ember erre vágyna. És mégis, amikor az ember belül azt érzi, hogy oké, de hogy maga a minta, vagy maga a rendszer mozgat engem. Olyan vagyok, mint egy ilyen alkatrész, ami fenntartja ezt az idealizált kapcsolatot, de mégis valami hiányzott. Mindezekből hogyan következett, hogy eszkortosnak áll, tehát aki szexuális szolgáltatást nyújt pénzért az ezt igénylő ügyfeleknek? Ugye én ott egy ilyen nagyon erős mély zuhanásba kezdtem, mert ugye a partnerem szerintem így akart bántani, ugye neki is fájt az, hogy ami történt közöttünk, de ugye ez volt egy lehetőség is arra, hogy belenézzek így a jólétből ugye a pokol bugyraiba, és hogy onnan elkezdjen megszületni bennem a döntés, hogy ha már nincs veszteni valóm, akkor igazából valójában mit választanék az életben. Hogyha így újra kezdhetek mindent, hiszen ott újra kellett kezdenem az egész életemet. Elveszítettem a barátaimat, elveszítettem az életteremet, ugye elveszítettem azt a környezetet, azt a kontextust, ahogy mi ott együtt éltünk. És hogy meg kellett hozni azt, hogy oké, akkor viszont én szuverén módon, mint hogyha egy ilyen vákuumban lennék, hogy ha én így ennyire egyedül vagyok, akkor mit választanék? És akkor jött bennem a válasz, de itt már tényleg nagyon kétségbeesett voltam, hogy ott, ahol a legnagyobb vágyad és a legnagyobb félelmed egyszerre jelenik meg. És akkor feltettem a kérdést magamnak, hogy és hol van a legnagyobb félelmed és a legnagyobb vágyad? És akkor azt mondta így belül egy hang, hogy a férfiak és a szex. Úgyhogy abban a pillanatban fogtam, másnap gyakorlatilag felhívtam egy barátnőmet, és akkor mondtam neki, hogy ugye ő ilyen masszázslány volt, és mondtam neki, hogy figyelj, segíts, mert kurva akarok lenni. Hogy pont ez jutott az eszébe? Lehet, hogy nem kell erre magyarázatokat találni. Egyszerűen csak megengedni azt, amikor ott áll az ember kitárt kézzel, hogy segítsetek, akkor egyszerűen csak megengedjük, hogy oké, ez jött, akkor elindulunk. Ez szerintem ez olyan, amikor vannak azok a pillanatok, amikor egyszerűen csak feldobjuk a pénzérmét, és azt mondjuk, hogy oké, menjünk erre, nincs mit veszíteni. Az első üzletére emlékszik? Az milyen volt? Persze. Tele voltam félelemmel, mert ugye rengeteg ilyen információ van, hogy el fogják vágni a torkodat, meg fognak erőszakolni, megvernek, nem fizetnek ki, stb. És ugye teljesen megszeppenve érkeztem ugye a helyszínre, és ugye amikor vége lett, akkor rájöttem arra, hogy úristen, ez a világ legjobb dolga, hogy az ember ezt csinálhatja, hiszen kapcsolódik, szociálisan imádok emberekkel, hát akkor nagyon szerettem ugye emberekkel lenni, főleg hát férfiakkal, elcsábítani, játszani, úgyhogy igazából ott azon a ponton kinyílt a világ számomra. Valahogy, mint hogy így felébredtem volna egy álomból, hogy úristen, hát ez én vagyok. Ez vagyok én. Amit próbáltam megélni ott egy kapcsolatban, úgy, hogy függésben, de hogy megtaláltam azt a formáját, hogy hogyan tudok úgy kapcsolódni, hogy mégis szuverén módon, hogy nem függök senkitől. Felismertem magamban, hogy számomra ez egy érték, mert én az vagyok, aki uralni tudom ezt a dolgot. Úgy tudok játszani, úgy tudok belemenni, hogy ott nem leszek függő. A párkapcsolatnak abban függőséget éltem meg, mert azt nem tudtam uralni. Ez az elején Magyarországon történt? Igen, tehát kezdetben itt kezdtem el dolgozni, és aztán utána jött egy lehetőség, hogy Írországban tudja kibontakozni. De miért éppen a sok tekintetben Magyarországnál is bigottabb, de nyilván legalább annyira álszent Írországot választotta tevékenységének fő helyszínéül? Hát talán azért, mert pont emiatt ott az elfojtások így csapódnak ki, hogy rengeteg férfi eszkorthoz jár. Teljesen idegenként az új környezetben, tehát Írországban, hogyan alakította a kapcsolatait, illetve a vendégkörét? Volt egy ismerősöm, egy lány, akinek volt egy lakás, ahol dolgozott, ugye akkor még az angolom az rettenetes volt, tehát ő bonyolította le azokat a beszélgetéseket, hogy tudjak kapcsolódni. Ő volt az üzletkötő. Inkább azt mondanám, hogy ő fordított, hogy ezek a férfiak ugye meg tudjanak engem találni, és utána ugye láttam azt, hogy hogyan tudom ezt így önmagamtól működtetni. Úgyhogy egyszerűen csak beletanultam abba, hogy kezelem a telefont, hogy kezelem a weboldalon a saját profilomat. Hirdette magát ezek szerint? Igen.
És kelendő volt nagyon? Erre rögtön az első időkben rájött? Igen. Ugye erre ez a barátnőm azt mondta, hogy vétek lenne a te értékeidet így elfecsérelni. És ugye ez nagyon érdekes, mert hogy én ugye 33 éves lehettem, amikor ebbe belekezdtem, és hát ugye azt feltételeztem, hogy hát a fiatalok, a kelendőek, én már egy ilyen öreg, 2 gyerekes anyuka vagyok, de lehetett látni, hogy mivel a férfiak, és ez is szerintem egy olyan tévhit, hogy azt gondoljuk, hogy a férfiak azért járnak ilyen fizetett nőkhöz, mert szexuálisan szeretnének kielégülni, de nekem az a tapasztalásom, hogy nem, ők valami mást keresnek. Vannak, akik kifejezetten szexuálisan szeretnének valamit tapasztalni, de szerintem ennek sokkal nagyobb mélysége van. És egyszerűen rájöttem arra, hogy egyszerűen vonzó vagyok, talán azért, mert hogy én tudtam magamat értékelni ezekben a helyzetekben. Valamiféle bosszúvágy, valami megmutatási vágy nem volt önben, már a volt élettársával kapcsolatosan önben? Felé nem, a férfiak felé igen. Tehát, hogy ott már annyi csalódást megéltem a férfiakkal kapcsolatban, hogy igen, ez volt szerintem az első, a túlélési ösztönön túl, az az első motiváció, hogy bosszút állni az összes férfin, hogy na itt senki nem fog többet engem kihasználni. Én adom, de itt egy valódi konszenzus születik, mert én ezt adom, te pedig ezt adod. Azért ez nem annyira egyértelmű, mert az a férfi, aki fizet, azért azt szereti eluralni az adott szituációt. Gondolom én így távolról. Ugye ez is egy nagyon érdekes fejlődési folyamat, amin keresztül mentem. Tehát kezdetben azt éreztem, hogy tudok hatást gyakorolni, tudok bosszút állni, tudok manipulálni, tudok játszani ezekkel a dolgokkal. Elkezdtem megélni az erőmet, és ahogy ebben elkezdtem egyre érettebben működni, rájöttem arra, hogy igazából lehet őket tanítani, lehet őket fejleszteni, lehet a férfiak számára valami olyat adni, amiben nem kell feláldoznom önmagamat. Ez egy 2 éves tanulási folyamat volt egyébként. Volt is egy olyan időszakom, körülbelül 1 évig tartott, hogy mindenre igent mondtam. És szerintem Amit kérte a Kuncshaft? Azt mondtam, hogy olyan szinten a határaimat ki akarom tágítani, hogy mindenre, ami felém jön, arra igent fogok mondani. Kifélék voltak a Kuncshaftjai, a partnerei? Hát ez egy nagyon izgalmas felfedezés volt számomra, megtapasztalni nagyon sokféle dinamikában magamat, hogy valaki tényleg azt szeretné, hogy mint egy pornósztár vetkőzzek neki, valaki arra vágyott, hogy ölelgessem, és hogy meghallgassam a problémáit. Volt, hogy úgy találkoztam, ugye például egy marokkói vendégemmel, aki visszatérően járogatott hozzám, hogy mindig kellett tehát volt egy szöveg, amit el kellett mondanom, mint egy ilyen házassági ritus, ami ugye ott érvényes volt egy ideig, és amikor újra jött következőleg, akkor megint úgymond összeadtuk magunkat. Ez egy házassági fogadalom volt? Igen. Ő egyszerűen csak valószínűleg követte ugye azt a kulturális, vagy azt a, nem tudom, hagyományt a vallása szerint, hogy ő csak olyan nővel hálhat, aki ugye a házastársa. Aha, és akkor kellett önnek egy fogadalmat tenni, mintha házastársa lenne, majd utána hazament, és legközelebb megint? Igen, pontosan. Sok szélsőséges esete is volt? Volt 1-2, ami nekem is nagyon mélyen megérintett lelkileg. Például volt egy olyan kliensem, aki úgy jött hozzám, hogy nagyon súlyos betegsége volt, ugye szanaszét volt vágva a hasa, már az utolsó heteit, hónapjait élte, és tényleg erre úgy tekintettem, hogy a legmélyebben tisztelem azt az emberi részt, aki egyszerűen csak igényli azt az intimitást, amit már más nem tenne meg neki. Meg kellett élnie egyszer is, vagy akár többször a kiszolgáltatottság és a megalázottság állapotát? Talán 1 vagy 2 tapasztaltam meg, de azt is inkább Magyarországon, és akkor megfogadtam magamnak, hogy csak úgy tudok én valójában jelen lenni ebben, hogyha én egyenrangú partnerként tekintek magamra. De ezzel együtt, hogy ennek ellenére miközben eszkortosként dolgozott, mint egy eltávolodott a testétől, szinte ott sem volt, és közben csak az anyagiakra gondolt? Vagy ez nem az első számú szempontja volt? Engem az izgatott, hogy én hogy tudom
ezeket a kihívásokat úgy fordítani, hogy lehetőségként tudjak rátekinteni. Nekem azt mondanám, hogy ez volt a legmélyebb önismereti folyamatom az életemben, mert folyamatosan olyan helyzetekben kellett megtalálnom az önazonosságomat, amihez kellett az a felkészültség, hogy valójában igen tudjak ezekre mondani. Ugye, ami az egész tanításomnak is a lényege, hogy ugye amikor kimentem, akkor volt, hogy egy hetet, 10 napot is ott voltam, és volt, hogy egy nap 12-16 vendégem is volt. Tehát mennyi? 12-16? Tehát reggel volt, hogy 6-kor kezdtem, és este 10, fél 11 körül fejeztem be. Egy vendég 1 óra durván? Fél óra, vagy 1 óra. Ott hozzá kellett férnem ahhoz az erőforrásomhoz, hogy hogyan tudok én irányítani. Úgy irányítani, hogy a másikat oda vezetem, amire ő valójában vágyik. De hiszen megismerkedni sem volt nagyon ideje, ha 25 percbe bele kellett szorulni. Igen, de ez egy tévhit. Annak a tévhite, hogy azt gondoljuk, hogy kell tudnom a másiknak a foglalkozását, a korát, a nevét, stb., hogy tudjak úgy viszonyulni hozzá, hogy őt ismerem. De pont azt tanultam meg, és ugye ezért is foglalkozok szomatikával, mert egyszerűen a testem elkezdtem megtanulni, hogy a testérzetekből, a reakciókból, egy pillantásból, egy mozdulatból már tudjam, hogy hogyan tudok együttműködni a másikkal. Pénzért megtett mindent, amit a kuncshaft igényelt? Nem. Sőt, általában az volt a nagyon érdekes, hogy nem igényeltek, hanem gyakorlatilag én határoztam meg, hogy merre tartunk. Lehet az ilyen együttléteket élvezni, és ha élvezte, hogyan változott az érzelmi élete attól, hogy fizettek ezért önnek? Hozott számomra egy nagy fokú szabadságot, tehát azt éreztem, hogy meg vagyok becsülve, hogy ez nem csak lapátolom mondjuk, mint egy kapcsolatba, lapátolom bele a figyelmet, energiát, hanem ott számszerűsítve volt, hogy ez az én értékem, és meg vagyok fizetve. Nekem ez hozott egyfajta tiszteletet magam felé, és nem láthatatlan módon helyezek bele energiát, mint mondjuk egy normál párkapcsolatba. Az eszkortozás közben ki tudnak alakulni akár romantikus kapcsolatok is, magyarán esetszerelembe valamelyik ügyfelével? Inkább úgy fogalmaznék, hogy voltak, akik nagyon mélyen hatást gyakoroltak rám. Van az, amikor egyszerűen tényleg így 2 ember így ott vannak egymástól 10 centire, vagy 1 centire, és azt érzik, hogy így felrobban a világ, és van az, amikor nem érezzük ezt olyan mértékben. Lehet ezt tudatosan formálni és alakítani, tehát ezt is megtanultam, hogy hogyan tudok a saját erőmből oda helyezni magam, hogy felszabadítsam a testemet, még hogyha mondjuk látom a partneremen, hogy ő úgy alacsonyabb az energiaszintje, vagy nincs akkora kapacitása, de hogy meg tudtam találni a módját. De ugye van az, amikor egyszerűen egyenrangúan azt érezzük, hogy tényleg ott valami nagyon intenzív dolog történik közöttünk. A másik pedig, hogy tudattalanul azért tudtam, hogy az a dinamika, ami ott van 2 ember között, hogy itt vagyunk fél órára, 1 órára egymásnak, hogy ez nem tud valójában oda jutni, hogy ott ebből legyen mondjuk egy párkapcsolat. Annak ellenére, hogy ismerek például olyan escort lányt, aki velem együtt dolgozott, és aztán végül a klienséhez, férjhez ment. Volt annak konkrét oka, hogy az eszkortozásnak végül 6 év után, ugye, hátat fordított? Ott elindult egy folyamat, amikor már nagyon erőteljesen nem ez a felfedezés izgatott, hanem sokkal inkább, hogy ezt már hogyan lehetne egy szexuális fejlesztési oktatássá formálni. Tényleg ennek kapcsán jut el odáig gondolatban, hogy hogyan lehetne ezt edukációs keretek közé illeszteni? Igen, mert azok a klienseim, akik jártak hozzám, volt egy részük, akik visszatérőek voltak, és egyre jobban igényelték azt, hogy tanítsam meg őket a szexre. És ugye elkezdtem őket fejleszteni. Egyre több férfit elkezdtem fejleszteni, és láttam azt, hogy hát ez engem nagyon izgat. Eddig nagyon jó volt a felfedezés, tök jó volt megtapasztalni különböző dinamikákat férfiakkal, de ugye ebben is van az, amikor az ember már csak körbe-körbe jár. Abban viszont, hogy hogyan lehet ezt átadni, ezt a tudást, és hogyan lehet
más potenciálokat is kihozni emberekből, ezt éreztem, hogy fú, ez egy újabb szintlépés. Meg gondolom azért annyi pénzt keresett ezzel a 6 éves eszkortozással, hogy abból a függetlenségét már magas fokra tudta emelni, ugye? Igen. Volt, hogy egy hét alatt 2,5-3 millió forintot megkerestem abban az időben. Mondjuk én alapvetően egy eléggé remete alkat vagyok, nem iszom, nem dohányzom, nem költök dolgokra, engem a hivatásom érdekel, nekem ez a hobbim, engem az érdekel, hogy hogyan lehet az embereknek értéket adni. Adott esetben az eszkortozást is egyfajta értéknek tekinti, ugye? Igen, nekem ez egy életem egyik legnagyobb értékforrása. Bár ön következetesen figyeltem, eszkortozásnak nevezi ezt az egykori tevékenységét, de lát-e az eszkortozás és a prostitúció között tartalmi, szintbéli különbséget, és ha igen, miben és mennyiben? Igazából fogalmi különbség van, tehát maga az eszkort az nem jelenti, hogy tartalmazza a prostitúciót, de mindenki a prostituáltakat szép szóval eszkortnak hívja. Gyerekei tudtak arról, hogy miből keresi a pénzét az anyjuk? Egy ideig nem, de amikor 14-16 évesek voltak, akkor elkezdett valaki írogatni a Facebookon a fiamnak, hogy az anyád egy kurva, és hogy valahogy így, nem tudom, hogy mi volt az oka, ugye a mai napig nem derült ki, hogy mi volt itt a szándék, de érezhető volt, hogy bántani akarja őket, és akkor tudtam, hogy itt az idő, hogy leüljek velük, úgyhogy mondtam, hogy nagyon fontos dologról szeretnék velük beszélni, ami igazából annyi, hogy én, amikor kijárok Írországba, akkor ott nem csak erotikus masszázsokat adok, hanem hogy én ott szeretkezek a férfiakkal, és ugye a reakció az nagyon érdekes volt, mert a fiam ugye abban a pillanatban így meglepődött, és mondta, hogy tudtam, én annyira büszke vagyok rád. Neki ez volt a reakciója. A lányomnak meg az, hogy tudtam, hogy miért szeretem a Velencei Kurtizán filmet. Én is kurva akarok lenni. Hány éves volt ekkor a kislány? 14. Na jó, fogunk még erről a magánsztáról is, meg az így szerzett tapasztalatairól is beszélgetni, de most alig néhány másodperc erejéig bejelentkeznek támogatóink. Új Nissan Juke Hybrid. Próbáld ki! Váltsd a családi álmokat, a saját utadat és a szenvedélyedet valóra. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra! Folytatjuk a beszélgetést Kékes Réka, szomatikus szexológussal, szexoktatóval. Miután életének az eszkortozós korszakát vagy szakaszát lezártuk, voltak-e még kalandozásai, például a különféle kapcsolati formák kipróbálásában? Teszem, azt kipróbálta a kb. 10-15 éve divatba jött swinger klubokat? Nagyon sok mindent kipróbáltam. Nekem a véleményem a swingerről, hogy vannak, akik ebben megtalálják önmagukat. Nekem nagyon fontos a testiségben, hogy az intimitásomat is megéljem. Én itt sokszor azt tapasztalom, hogy nem tudok olyan mélységében kapcsolódni, ami számomra valójában kielégítő lenne. Nekem nem elég csak az, hogy levezessem a feszültséget a szexben, hanem még hogyha 2 órára is, de hogy szeretek intimitásba kerülni, és azt érzékelem, hogy ott nagyon erőteljesen a testiség az, ami meghatározza a kapcsolódásokat. Én csak azért hoztam szóban, mert ezek a divatos, és vannak ennél még divatosabb formák, például az OnlyFans vagy a Tinder párkeresők világa, ezeket nem tudom, hogy kipróbálta, de nem is próbálta ki, akkor is gondolkodik-e arról, hogy ezek hasznos vagy haszontalan pótszerek-e? A Tindert ismerem, abba is gyakorlatilag egy napra beregisztráltam. Tényleg? Kipróbálta azt is? Kíváncsi voltam, hogy hogyan működnek ott is az emberek. Méghozzá egy olyan kísérletet csináltam, statisztikát, hogy az első 100 férfit jobbra húztam, és kíváncsi voltam, hogy mennyien fognak visszareagálni. Tehát nem válogatott a felkínálkozó lehetőség közül, akit földobott, 100-at félrehúztak, megjelöltek. Igen. És ami nagyon érdekes felismerés volt, hogy 52-en visszajelöltek a férfiak közül. Egy napon belül. És utána töröltem magam azonnal, mert hogy milyen következtetés vont le? Húspiac. Tehát, mint hogyha a férfiak így bárminek örülnének, hogy egy nő egyáltalán reagál feléjük, de én nem tudok Tinderen kapcsolódni. Én az húsvér élő
dinamikákat szeretem felfedezni. És mi a véleménye a pornóról, illetve arról, amilyen hatással van a pornó a társadalomra? Hogyan változik meg az ember és a szexualitás viszonya a pornó által? Annak ellenére, hogy láthatóvá vált a szex, ami addig ugye totálisan tabu volt, ennek ellenére mégis azt érzem, hogy nagy részben nem az igazságot tárja föl, hanem sokkal inkább ugye erre a feszültséglevezető, férfiorientált dolog az, ami ebben kiemelkedik. Tehát ilyen módon én azt látom, hogy nem a valóságot mutatja, viszont egy hatalmas nagy potenciális lehetőség lenne benne a szexuális edukációval kapcsolatban, hiszen maga a figyelem, a látáson keresztül, ha valójában képesek lennénk arra, hogy más párokat, vagy másnak a szexualitását felfedezhetjük, szerintem rengeteget tudnánk belőle tanulni, és ugye mi ezt használjuk is, ugye a szomatikus szexológiában, hogy ugye a szemtanúság, amikor például valakinek mondjuk a maszturbációját végignézzük, megtapasztaljuk, rengeteg kérdést vet fel. De a pornó hát pont ezt mutatja. Maszturbációt, vagy szeretkezést, idézőjelben szeretkezést, tehát inkább annak a beteljesülését. Szóval mi akkor a különbség a kettő között? Ugye a pornót sokszor ugye arra használjuk, vagy leginkább arra használjuk, hogy felizguljunk általa, és ugye le tudjuk vezetni a szexuális feszültségünket. Számomra az a szexpozitív pornó, amit én így el tudok képzelni, az nem arról szól, hogy a másiknak a vizualitásán vagy fantáziáján keresztül ahhoz az erőforráshoz, amihez nem tud a saját testéből hozzáférni, hogy ahhoz hozzájutatjuk, mert olyan erős impulzusokat adunk, hanem ehelyett én azt kínálnám számukra, hogy azáltal, hogyha én látok valakit, ahogy maszturbál, ahogy tisztán és őszintén szeretkezik, rengeteget tudok tanulni. Ugye a mai napig is ugye az orgazmik jóga oldalán rengeteg olyan videó van, amit edukált nők, férfiak mutatnak meg. Nem feltétlenül kell mindent az értelem szintjén megértenünk. Egyszerűen, ha látok valamit, és a szemtanúságban érzékelek valamit, akkor utána az öntudatlanul is elkezd beépülni a rendszeremben. Nem biztos, hogy kell értenem azt. Na akkor mindezekhez képest, ha már a pornót említettük, akkor hadd hozzam szóba ennek épp az ellenkezőjét, a monogámiát. Ezt egy kicsit a beszélgetés elején érintettük, azaz arról a kapcsolatfajtáról érdeklődnék, ahol egy embernek csak egy partnere van. Manapság ennyi tapasztalattal a háta mögött. Erről például hogyan gondolkodik? Nekem a monogámia nem működött, mert én például nem szeretnék valakivel folyamatosan egy élettérben élni, mert nagyon szeretek néha tök egyedül lenni, és szeretem, hogy van én időm, szeretek magammal foglalkozni, és szeretem azt, hogy nagyon egyértelmű és tiszta, hogy amikor a másikkal találkozom, akkor én ott minőségi figyelmet és időt adok. De a monogámia gyakorlatilag azt kéri, hogy élj valakivel együtt közösen, de 30 év múlva is szeretkezzetek olyat, mint amit előtte a mézesetekben tettetek. Ez képtelenség. Igen, tehát ez önmaga ellen beszél. Ön azért váltott a poliamor kapcsolatra? Tehát ugye ez a több szerelműséget jelenti, amikor kettőnél több személy között van egyidejűleg intim kapcsolat. Mi az ehhez kapcsolt filozófiájának a lényege? Úgy kapcsolódok több emberrel, hogy valójában intim viszonyt szeretnék feléjük kialakítani, és nem feltétlenül csak szexuális vagy fizikai kapcsolódás. Hanem mit jelent ez esetben az intim viszony? Ennek nagyon sok formája lehet, ez lehet, hogy egy érzelmi kapcsolódás, tehát lehet, hogy nincsen, mondjuk úgy választok egy partnert, hogy rettenetesen szeretem őt, de mondjuk nem akarok vele szexelni. Lehet, hogy a másik partneremmel szeretek szexelni. A másikkal meg nem tudom, közösen könyvet olvasni szeretek, vagy utazni. És önben ez a vágy a monogám kapcsolata közben vagy után úgy fogalmazódott meg, hogy az az egy nem tudta kiszolgálni mindenfajta igényét? De addig ki tudta szolgálni, amíg ráprojektáltam mindent, és azt mondtam, hogy mindent belelátok. De amikor elkezdtem ennek látni az igazát, hogy de hát hazudok magamnak, hát ez nem ez csak én magyarázom bele, akkor rájöttem arra, hogy nem őt kell megváltoztatom. Szerintem ez egy nagyon általános nyomás egy monogám kapcsolatban, hogy a másiktól várjuk el, hogy mindent megvalósítson számunkra, és ezáltal úgymond
nyomást helyezzünk rá, hogy legyél ilyen, változz meg. Ugye ezt milliószor hallom, amikor eljön valaki hozzám, hogy én azért vagyok itt, mert a partneremnek szüksége van arra, hogy változzon szexuálisan. Miért nem te változol szexuálisan? Miért ő neki kell hozzád változnia? Ugye sokszor ez egy alapvető probléma, hogy mi nem ismerjük fel a felelősségünket, hogy nekem kell a világhoz alakulnom, hogyha én azt a világot választani szeretném. Mondjuk a partnerem formájában. És te tud egyenrangúan működni a poliamor kapcsolatban minden egyes kapcsolódása? Persze. Azt mondanám, hogy úgy tud működni, mint ahogy van, hogy körtét eszek, és van, hogy almát eszek. Tehát más a kettőnk közötti dinamika X-el meg Y-nal, de attól még ugyanúgy egyenrangúnak tartom. És azt megengedi ön, aki ennek a poliamor kapcsolatnak adott esetben a központi figurája volt, hogy a kapcsolatai ugyanígy egy újabb láncszemben poliamor kapcsolatban legyenek, vagy tőlük elvárta a monogámiát? Inkább pont fordítva volt olyan helyzet, amikor én voltam monoamor, tehát én egyszerűen egy férfiba voltam szerelmes, és azt éreztem, hogy nekem ő teljesen működőképes, nekem nem kell több, nincs rá időm, nem fér bele, úgyhogy igazából egy embert választottam, ő viszont több embert szeretett volna választani, és hogy ebben teljesen jól tudtunk működni. Sokszor azt hisszük, hogy ha nyitok a kapcsolatban, akkor a másik elvárja azt, hogy ő is nyisson. De ennek nem kell ilyen módon, tehát nem ettől lesz egyenrangú egy kapcsolat, hogy ugyanazt csinálják. Inkább azt mondanám, hogy én is megélhetem a vágyaimat, és ebben egyenrangúan teret adok neked is, hogy te megéld a vágyaidat. De lehet, hogy nekem az lesz a vágyam, hogy poliamor szeretnék lenni, a partneremnek meg az a vágya, hogy nem tudom, swingerbe járjon minden héten. És ebben adjunk teret neki. A monogámiára még egy pillanatra visszatérnék, mert az ilyen kapcsolati formák, a hagyományos értelemben vett párkapcsolatok az élet hosszig tartó hűség ideáját bontják le, vagy teszik legalábbis viszonylagossá. Az ön véleménye szerint korszerűtlen fogalmakról, tehát ilyen kifutó termékekről van szó, már ami a hagyományos házasságot, vagy a hagyományos egy férfi, egy nő szerelmén alapuló társas viszonyt illeti, vagy a divat körforgásában azért majd ezek is, mint sok minden egyéb, előbb-utóbb visszatérhetnek. Mit gondol mindezekről? Azt tanították, hogy monogámnak kell lennünk, de hát látjuk ugye egyértelműen, hogy nagyon nagy része az embereknek ezt nem tudja fenntartani, és nagyon sokan csak azért látszólag tudják fenntartani, mert hogy egymás mellett elérdegélnek. De azért, mert hogy közös a lakáskulcsunk, az még nem azt jelenti, hogy valójában én ott egy nagyon mély kapcsolódásban, intimitásban vagyok. Azt látom, hogy a monogámiát az az attitűd szüli, hogy nem töltődött be a gyerekkorunknak az a része, hogy mindent megkaptunk volna, ezért gyerekként megyünk bele a kapcsolatba. Azt hisszük, hogy mi felnőtt módon egyenrangúan vagyunk ott, és hűséget fogadunk egymásnak, de ez olyan, mint egy ilyen apa meg anya felé fogadott hűség, hogy ugye most nem fogsz elhagyni, ugye most nem lesz az, hogy nem fogsz szeretni. Tehát olyan, mint hogyha a gyerekkori hiányainkat próbálnánk pótolni, ezért is birtokló nagyon sokszor a monogám kapcsolati forma, mert egyszerűen gyerekként vagyunk benne, és hiányszükségletekből építjük fel. Egyszerűen a nagy részét az életünknek az ösztöneinkre építjük, és nem a tudatos döntéshozatalra, vagy a tudatos választásokra. Nem is ismerjük magunkat. És akkor manapság tudását, de legfőképpen ezt a sok-sok tapasztalatot, amit összegyűjtött sokféle stáción keresztül, workshopok, szemináriumok formájában kamatoztatja, azaz tanítja az örömszerzést, a bevezetőben is hivatkozott az Orgazmus művészete című könyvével is. Miért éppen az orgazmussal kapcsolatos nézeteit tartotta fontosnak könyvbe foglalni? Hogyha azt mondjuk, hogy orgazmus, akkor mindenki arra gondol azonnal, hogy ez valami pár másodpercig tartó, ilyen hirtelen felrobbanó kéérzet, és elfelejtjük azt, hogy az orgazmus az gyakorlatilag a medencénkbe szorult életenergia, mert a szexuális energia az egy teremtő energia, hiszen ugye gyermeket tudunk létrehozni általa, de nem csak gyermeket, hanem bármilyen teremtés vagy kreatív dolog, az ebből az energiából fakad.
Ön ebben a könyvben azt állítja, hogy az orgazmus az élet kiteljesedésének a lehetősége. De az orgazmus, ha jól gondolom, az emberek számára alapvetően maga a cél, és nem az odavezető út, nem? De talán pont ezért, mert hogy megtanították nekünk, hogy hogyan felejtsük el az eredeti értelmét az orgazmusnak. Tehát olyan, mintha itt lenne egy lehetőség, hogy teljes felszabadultságunkban, minden életterületen önazonosan működjünk, áramlóan, kiteljesedetten, beteljesülten, és ehelyett leszűkítjük magunkat, tehát gyakorlatilag éljük az életünket, robotüzemmódban, bejárunk a munkahelyre, amit utálunk, élünk egy olyan párkapcsolatban, amiben nem tudunk töltődni, mert valójában kompromisszumokat kötünk, és mit csinálunk? A sok frusztrációnkat, elfojtásunkat belevezetjük a szexbe. Én az, amit javaslok, hogy mi van akkor, hogyha elkezdjük a szexualitásunkat felszabadítani, levenni róla a szégyent, a tévhiteket, a frusztrációinkat, és elkezdünk egy ilyen nagyon primér, tiszta térhez kapcsolódni. Ahhoz az őszintességhez, hogy mire van szükségem, mi az, ami jó nekem, milyen érzés érinteni ott magam. Hogy félre ne értsem, de most nem az önkielégítésről beszél, ugye? Mindegy, hogy milyen formában, egyszerűen amikor elkezdem a testemmel felvenni a kapcsolatot, hogy mit jelent egyszerűen csak örömben lenni magammal. Tehát azt szeretné, azt ösztökéli, hogy az orgazmus jobban hassa át az életünket. De már rögtön itt van egy kérdésem, miért? Mi jó származik abból, a pillanatnyi örömtől eltekintve, vagy inkább úgy fordítom, mit veszít az ember azáltal, hogy a szexet pusztán élvezetre használja? Mi lenne, hogyha levennénk azt a nézőpontot az orgazmusról, hogy az orgazmus az egy pillanatnyi kéérzet. És mi lenne akkor, hogyha az orgazmusra valahogy egy nagyon más szemszögből tekintenénk? Mi van akkor, hogyha magát, ezt a gyönyörteli állapotot azáltal tartjuk fent, hogy nem vezetjük ki magunkból egy feszültség formájában. Tehát ön azt állítja, hogy ki lehet lépni abból az állapotból, amikor az orgazmus csak rövid időre szóló kielégülést jelent az ember számára? Ez egy mintázat, amit felül lehet írni. Ez a mintázat azt szolgálta sok-sok évmillió éven keresztül az állatokat, hogy szaporodjanak. De már nem csak azért szexelünk, hogy szaporodjunk, tehát tudjuk másra is használni. Azt mondanám, hogy be tudjuk forgatni ezt az energiát abba, hogy például fejlődjünk, hogy nagyobb önismeretre tegyünk szert, hogy nagyobb vitalitásra, kreativitásra tegyünk szert. Én mondjuk sokkal mélyebb intimitást szeretnék teremteni. Tehát azáltal, hogy nem élvezek például el, hanem ott vagyok ölelésben a partneremmel, és 1-2 órán keresztül töltődünk, ez egy olyan mély teret hoz létre közöttünk, ami által megerősítem a kapcsolati intimitásunkat. A gyönyör állapota, ami hosszan kinyújtható, ugye ezt jól értettem, az hogyan hozható létre? Gyakorolni. Fontos, aminek az a lényege, hogy amikor ott vagyunk a szexuális orgazmus közelében, vagy a csúcsorgazmus közelében, akkor gyakorlatilag megállunk. És ugye erre vannak technikák, hogy milyen légzéstechnikával, mivel tudjuk azt a folyamatot segíteni, hogy ezt az energiát a medencéből megpróbáljuk a teljes testbe kiárasztani, felszabadítani, tehát inkább egy nagyobb teret hozzunk neki létre, ahelyett, hogy abból a kis partilufiból próbálnánk valahogy onnan, hogy el akarok élvezni, ki akarom szabadítani azt az energiát, inkább beleszabadítom a teljes testembe, és gyakorlatilag ezzel egy folyamatos, akár a végtelenségig egy ilyen, mint hogyha rácsatlakoznánk egy töltésre, hogy folyamatosan töltődünk ebben az állapotban. De folyamatosan töltődni erre az állapotra úgy lehet, hogy erre gondolni kell folyamatosan? Igen, kell, hogy legyen egy ilyen szándék, mert ugye nagyon erősen vissza tud húzni az az alapvető primér ösztönünk, hogy el akarok élvezni. Ezért ehelyett tudatosan először az akaratomat kell használnom, aztán később már ez egy olyan minta lesz számomra, hogy könnyű lesz ezt megtenni. Ezek van, hogy hónapok, valakinek van, hogy 2-3 évig eltart ez a folyamat. Mire megtanulja ezt? Tehát ez nagyon változó.
hivatkozott kötetének több lenyűgöző részlete van, de ami különösen magában ragadó fejezet, ahol felsorolja az ön által számon tartott, és ezek szerint tudományosan elkülöníthető orgazmusfajtákat, ami a nők esetében, ha jól emlékszem, 9 féle, ugye? 9 féle, de az tekintetben is kezdetlegesebb férfiak esetében is legalább 4 féle, az egyéb további unisex orgazmusokról már nem is szólva. Szóval az emberben van egyáltalán kereslet ennyiféle orgazmusra? Én ezeket a könyvben azért mutattam meg, hogy egy picit így kinyíljon az emberek számára, hogy van más választásuk, de ez nem azt jelenti, hogy nem milliónyi formája van az orgazmusnak, hiszen a fülérintéstől kezdve a mellorgazmusig, ezek mind olyan szeretkezések két ember között, amiben megélhetünk orgazmikus élményeket. Amikor van egy aha élményünk, amikor van egy ilyen egy ilyen nagyon mély átérzése a pillanatnak. A könyvben ott konkrétan ugye fizikai területekre vonatkozó orgazmusokat adtam meg, de ez nem azt jelenti, hogy ne lehetne milliónyi féle formában megélni azt. És nem kell ez az egészhez, már ennek felismeréséhez is nagyon szuverén szexualitással rendelkezni, ami csak azért gond, mondom én, mert nagyon sokan nem szuverének a szexualitásuk terén sem, például az ösztönös, nem tudom én, szégyenérzet, vagy amit említett, az intimitás kezelési hagyományok miatt. Mindig az első, hogy először oda lépjünk be annak a lehetőségébe, hogy először én megtanulok bánni a saját testemmel, megtanulom felvenni a kapcsolatot a testemmel, és amikor én már jól tudok ebben működni, akkor fogok létrehozni egy olyan társdinamikát, amiben én már tudom szabályozni magamat. Hogyan tudok megtanulni bánni jól a saját testemmel? Amikor megérintem magamat, vagy ahogy veszem a levegőt, elkezdek figyelni a testérzeteimre. Lehet, hogy először csak azt, hogy kellemes, kellemetlen. Először csak odáig jutok, hogy a kettő közül választok. De mi a testérzet? Tehát mire kell figyeljek? Hogyan ér mondjuk a ruhám a vállamhoz? Igen. Milyen érzése, hogy a levegő végig siklik a nyálkahártyán. Tehát amikor nagyon konkrétan a figyelmünket elkezdjük ráirányítani a testben tapasztalható érzékelésre. És valójában befogadom azt az érzést. És ezáltal ott megjelenik egy energia. Egész életünkben ezt próbálták kiirtani belőlünk, hogy érezzünk. És ezt kell újra megteremtenünk, hogy ahelyett, hogy az érzéseinket a gondolatainkkal próbálnánk pótolni, újra visszatérünk ahhoz az autentikus működéshez, hogy érzem azt, ami velem történik. Nem azt, hogy gondolom, hogy mi történik velem, vagy feltételezem, hanem elkezdem itt a jelen pillanatban befogadni azt, ami valójában, a valóságban történik. De hogy jön ebből létre az orgazmus? Amikor itt ülök ebben a székben, és egyszerűen csak tapasztalom magamat, akkor rá fogok jönni, hogy hihetetlenül kellemes, ahogy az a melegségérzet visszasugárzik mondjuk a fenekemre a székből. És egyszerűen elkezdem megtapasztalni azt, hogy ez egy jó érzet. Azt is mondhatnám, hogy ez egy izgalmi élmény. Ez egy intenzitás. Először lehet, hogy csak picibe, először lehet, hogy nem érzek semmit, vagy nem veszem észre, hogy érzek valamit. És aztán minél többet gyakoroljuk, egyre jobban ez elkezd kinyílni. És eljutunk addig a pontig, hogy amikor itt ülünk a székben, és ha semmi más nem történne, csak azt, hogy ülünk, és csak kering a levegő, és érzékelem a levegőnek a tónusát, hogy egyszerűen ettől gyönyörben vagyok. De ez nem szexuális gyönyör, nem szexuális kielégülés, nem szexuális orgazmus. De ha már erre képes vagyok, akkor ezt le tudom fordítani arra is, hogy akár ez egy szexuális örömöt adjon számomra. Na, miképpen zajlanak önnél ezek a szomatikus szexológiai foglalkozások? Valahogy ilyenképpen, hogy most így egy példán keresztül megpróbálta bemutatni? Attól függően, hogy ki milyen témával jön, olyan szempontból dolgozunk vele. Valakinek mondjuk ugye pont ez a fejből egyáltalán a testtudatosságba bekerülni, tehát valakinek lehet, hogy ez lesz a témája. Valakinek pont az a témája, hogy nem tud a társdinamikában megfelelően választani, nem tudja kifejezni, hogy mire van neki szüksége, hogyan tudna ő örömet megélni, milyen érintéseket szeretne.
Valaki például nincs összehangolva a partnerével, mert lehet, hogy egy érzéki típus, és lehet, hogy a partnere mondjuk egy szexuális típus. Megpróbáljuk ugye ezt a két nagyon különböző nyelvezetet, vagy szexuális szeretetnyelvet elkezdeni összehangolni. És a terapeuta bizonyos hatások kiváltása érdekében testi interakcióba is lép a páciensével, és ez esetben milyen aktivitásra kell gondolni? Két változata van. Ugye van a kognitív fejlesztés, amit mondtam is, hogy nagyon fontos az, hogy nincsen kellő mennyiségű információnk a szexualitásunkra vonatkozóan, ezért van egy része a fejlesztésnek, ahol szexpozitív információkat adunk. Ugye a szexpozitivitás az azt jelenti, hogy tabuk nélkül tudunk beszélgetni a szexualitásról, az edukációt választjuk, ennek a természetességét választjuk. Tehát gyakorlatilag ezen az útvonalon próbáljuk segíteni a klienseinket abban, hogy felfedezzék önmagukat. Véleményen szerintem már ezt hozta szóba, mikor és milyen formában kellene megkezdeni a felkészítést a nemiségre, egyáltalán erre az egészre? Mivel, hogy tabusított a szex, ezért akkor fordulnak az emberek egy segítőhöz, hogyha már minden összedőlt. Tehát nagyon sokan terápiás célból szeretnének errefelé elindulni, de nekem az a tapasztalatom, hogy ugye ez sokkal jobb lenne ugye prevenciós módon megközelíteni, tehát már a gyermekeknél olyan alapvető dolgokat megtanítani, hogy mit jelent őszintén választani, mit jelent nemet mondani például, mit jelent egyáltalán egy érintésben közösen, megegyezéses alapon dönteni, tehát, hogy hogyan tudjuk szeretni például a testünket, hogyan tudunk hallgatni rá, ahelyett, hogy mondjuk megfelelésből követnénk a szüleinknek a tanácsát. És ezt már gyerekkorban elkezdeni? De az ember még felnőttként is látja itt most én mennyit, és nem akadékoskodtam, hanem próbáltam csak a nyomában haladni. Tehát, hogy milyen módon az ember nem is érti a problémát, nem hogy közel jusson hozzá. Na most egy gyereknél ezt elkezdeni, a testtudatosságot ilyen értelemben belenevelni, hát én eléggé meredek vállalkozásnak képzelem. Pedig a gyermek igazából kapcsolatban van ezzel, csak elkezdjük őket leszoktatni erről, de ebben lehet őket segíteni. Lehet akár a légzésben például olyan egyszerű játékos gyakorlatokat adni nekik, amin keresztül ők tudják szabályozni magukat, hogyha mondjuk feszültek, akkor csak egy-egy játékos sóhajjal például feloldják a testükben lévő feszültséget. Lehet olyan érintésgyakorlatokat gyakoroltatni velük, amihez azt gondolom, hogy nem kell semmi olyan nagy attrakció, egyszerűen az óvónők ezt nagyon szépen be tudják vezetni játékos formában. Önnek 2 már felnőtt gyereke van, hogy az korábban elhangzott. Az ő esetükben a szexuális tudatosság érdekében bármit is alkalmazott abból a tudásból, amit ön az évek során felhalmozott? A fiam ő nem annyira érdeklődik, viszont a lányom ő kifejezetten nyitott, sőt azt mondanám, hogy vele például nagyon sok olyan információt megbeszélünk, átadunk. Amikor ő felém fordul, akkor én ebben őszintén megnyilvánulok, de nem feltétlenül gondolom azt, hogy azért, mert ezt a szakmát űzöm, nekem ezt rá kell kényszeríteni a gyerekeimre. Tehát nekem az a meggyőződésem, hogy ha a gyermek felém fordul és kérdez, tanácsot vár, akkor tudok neki adni javaslatokat, vagy el tudom mondani, hogy én ezt hogyan tapasztaltam meg. Tehát inkább azt mondanám, hogy én nem adok számukra információt, inkább csak azt a teret tartom fenn, hogy bármikor ők beléphetnek, hogyha szükségük van valamire. Ön a saját életében, a sokféle próbálkozás közben talált legalább egy olyan együttélési, illetve örömszerzési forrást, úgy értem, hogy tartósan, amit mára önmaga számára is ideálisnak és követendőnek tart? Nagyon sokszor látom, hogy a férfiak általában úgy közelednek hozzám, hogy vagy elrettennek, tehát félnek attól, hogy ők szexuálisan alul fognak teljesíteni, vagy pont, hogy úgymond fejlesztőként akarnak használni abban, hogy őket megtanítsam a szexre.
Miképpen befolyásolja az ön magánéletét, párkapcsolatait, a sok tapasztalat? Most a saját aspektusára gondolok. Magyarán az elméleti tudás fel tud még oldódni, vagy mindig pörög valahol csak a szexométere, hogy éppen milyen örömfázisnál tart, vagy tartanak? Talán abból kifolyólag, hogy nagyon sok mindent megtapasztaltam, bennem nincsen elvárás, tehát hogy tudok szerintem nagyon nyitottan jelen lenni. Általában az a tapasztalatom, hogyha valaki jön az életembe, akkor abban támogatom, hogy tudjon benne fejlődni. Tehát voltak olyan partnereim, akiket kifejezetten szexuálisan fejlesztettem, és így tudtunk haladni a kapcsolatunkba. Ez egy ilyen örök dilemma, hogy maradjak nő, hogy közben meg mégis valamilyen módon vezetem őket. Azt gondolom, ez akkor tud működni, hogyha valamelyik más életterületen én ugyanúgy mondjuk azt tapasztalom, hogy úgy érzem, hogy a másik tud beavatni engem valamibe. Tehát van egyfajta kölcsönösség. Menet közben is osztályozza az adott partnerét? Persze, hogy nekem is vannak igényeim, persze, hogy én is szeretem megélni a legkiteljesedettebben magamat, tehát érzékelem, hogyha a másik nincs ott, és próbálom támogatni abban, hogy hogyan lehet a partneremet oldani, de mondjuk nem szokott szándékomban állni, hogy osztályozzam. Inkább csak, hogyha érzékelem, hogy ott csúszunk el valami felé, akkor szoktam jelezni. A sokféle tapasztalat alapján megfogalmazta valaha is, vagy legalább az utóbbi időben, hogy milyen lenne kifejezetten az ön számára ideális partner? Egy olyan partner tud nekem működni, aki ugyanúgy elhivatott a saját testével kapcsolatban, tehát valamilyen testtudatossága van, mert arra már nagyon szépen lehet ugye építeni egy szexuális tudatosságot. Tehát, hogyha már ott megvan az a kulcs, hogy hogyan tudunk a testünkkel kapcsolódni, akkor az mindegy, hogy az egy örömteli tánc lesz, vagy birkózás, vagy szex, igazából mindegyik ugyanoda vezet. És milyen formában gondol a magánéleti jövőjére? El tudna képzelni már bármilyen létszámban folytatott együttélési állandóságot, vagy a tudás és a megélt tapasztalatok sokasága eleve magányossá teszi az embert? Egy ponton túl szerintem az ember, amikor elkezdi megtapasztalni önmagát, akkor már nem vágyakozik, mert egyszerűen már magában a vágyban van. És innen tekintve erre én már nem remélek, nem vágyok, hanem elfogadom azokat a lehetőségeket, amiket kapok az élettől. Köszönöm szépen ezt a széleskörű felvilágosítást. Bár tartottam kicsit a témától, mert hát azért síkos terület ez, de igaza volt azoknak, akik bíztattak rá, hogy legyen téma a szex, a szexualitás is, ha már oly sok mindennel foglalkoztunk itt a podcast eddigi 99 adásában. Köszönöm szépen önnek ezt a mai alkalmat. Kékes Réka szomatikus szexológussal, szexoktatóval beszélgettem. Aki velem együtt sokat tanult ebből a széleskörű edukációból, kérem, támogassa podcast készítésünket, amit megtehet egyrészt a youtube.com-on, a csatornánkra, pontosabban a Friderikus Podcast képernyőjére kattintva, a képernyő alatt kissé jobbra található köszönet gomb megnyomásával, vagy a patreon.com-on a Friderikus Podcast oldalt felkeresve állandó támogatási formát is kiválaszthat, de a YouTube oldalunkon a képernyő alatt a tartalom leírás követően is meg lehet találni egy harmadik támogatási formát is. Podcast készítési támogatásukat ezúttal is köszönjük. Visszajövök még pár másodpercen belül, addig hivatalos támogatóink is elköszönnek. A műsor támogatója a Nissan magyarországi forgalmazója, a Grand Automotive Central Europe Kft. Váltsd a zöld megoldásokat valóra. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra. Végül az a jó hírem van, hogy feltöltöttük a youtube.com-on a Friderikus Podcast oldalának 6. vízszinte sorába már a 303., 304., 305., 306., 307. és 308. archívanyagunkat is egykori televíziós tevékenységem munkadarabjai közé.
Ezek között ott találják a mindig sziporkázó Gábor Zsazsát, a világ mindenkori első számú celebjét. Nem akar számít, az számít, hogy gondolkozol, hogy mulatsz, és hogy érzed magad, és persze a sok férje segít, mert a sok férjed akkor mindig szerelmes vagy. Az egy férjben nagyon nehéz sokáig szerelmesnek lenni. De egy kellemes beszélgetést láthatnak Sebestyén Márta énekessel, akit valaki mobil világörökségnek titulált, teszem hozzá megérdemelten. Ha most oda mennék, azért nem hiszem, hogy ilyen motoros brigád venne körül, mint motoros annó. Brigád vett körül? Egy motoros csapat rohant utána. Sétáltál az utcán, és egyszer csak... Én attól féltem, hogy valami táskarablást forgatnak a fejükben, de ők csak annyit akartak mondani, hogy Marta, English patient, thank you very much. Újra, vagy van, aki először láthatja Udvaros Dorottya színművészt, és számos tévés hírműsor szerkesztő riportere, Bánó András, valamint középiskolai osztálytársaik zenés szórakoztató összecsapását, az osztálytalálkozót. Önnek ki volt az első szerelme? Nekem Udvaros Dorottya. Nem mondja komolyan. Itt van a történet másik főszereplője, dr. Marcsek Péter. Tessék, de feleleveníthetők a frissen feltett archívanyagai egyikében a 2005-ös Mátra-keresztesi katasztrófa részlete is, amikor özönvízszerű esőzés következtében vízáradat zúdult a településre, romba döntve utakat, sártengerrel borítva számos lakóépületet, elpusztítva a fél falut. Ennek nyomán akkor Mátra-keresztes megsegítésére speciális műsort szerveztünk, ennek nyomán 100 millió forintnál is valamivel több gyűlt össze, amely hozzájárult Mátra-keresztes újjáépítéséhez. Szegény feleséget beküldtem, hogy a konyhába tolja be, vagy kifele az ajtót, hogy ne menjen be annyi víz. És? De utána szóltam neki is, hogy rögtön jöjjön ki onnan, azt menjünk olyan helyre, ahol biztonságosabb helyen leszünk. Milyen vastag sár áll most a házban? Hát olyan 35-40 centis. És hol tetszenek lakni ezekben a napokban? Hát most megengedte a szomszédunk, hogy arra átköltözhetünk. Tehát ezt a közel 20 éves drámát és az annak nyomán kibontakozó társadalmi összefogást is újra élhetik ennek az archívműsornak a segítségével. Aztán a manapság és már jó ideje legbefolyásosabb színházcsinálónak tekinthető Vidnyánszky Attilával 2014-ben készült beszélgetésemet is megtekinthetik oldalunk archív rovatában. Amikor meg azt olvastam, hogy Alföldi Színházáról, Nemzeti Színházáról, az ott látható darabokról mi volt a véleménye, hát az finoman szólva is lesújtó volt. Tehát nem arra tett bizonyságot ön, hogy egyébként befogadó, meg megengedő, azt mondta, hogy az nem lehet a Nemzeti Színházzal összeegyeztethető. Ezt úgy gondolom, mert nagyon szűk a maga gondolatiságában, és a maga megvalósítási módjában is, és a működési formájában is. Valamint a 2006 óta egyre fokozódó politikai megosztottságról is sok okos és jövőbe mutató gondolatot osztott meg nézőinkkel, még akkor 2006-ban a nekem is, és velem együtt minden bizonnyal sokaknak hiányzó Popper Péter pszichológus. Az agresszió örvény, és egyre örvény jellege azt jelenti, hogy egyre tágul, és ezért veszélyes játék elszabadítani a tömegnek az agresszivitását. Ez az interjú is most pár napja felkerült, tehát a youtube.com-on a Friderikus Podcast csatorna 6. vízszinte sorában. Ezzel együtt immáron 308 különböző műsort, interjút is megtalálnak, és nézhetnek mindaddig, amíg új beszélgetéssel nem jelentkezünk. A továbbiakra pedig elviselhetőbb napokat, heteket, amúgy meg kellemes nyarat kívánok, és akkor jövünk legközelebb is. Műsorunk együttműködő partnere az evinyet24.eu, ahol autópályamatricát vásárolhat egész Európába. Valamint az Ayurmedic EU, az ajurvédikus gyógyászati klinika a Balatonnál.